rozé, inkább legyen borkoktél. Electric Blue, Curacao, Sunshine, Magic vagy Vinto. Mona Bora a házban, My Spirit and Fun. Mindig jó társaságban, VIP teraszon mindig szám. Van egy szabad asztal, van szabad asztal. Gyere, ülj le hozzánk, hozom a borat. Ígéretes estének nézzünk elébe. Jó sztorik, hangos nevetés biztos lesz. A boldogság is itt van már vele. A parti hangulat gyorsan vált.